szombat van, és megérkeztünk Olimpia nevű faluba. Itt vannak majd az ősi romok, az ókori olimpiai játékok színhelyén, és azt megnézzük azt a helyet is, ahol 4 évenként az olimpiai lángot meggyújtják. Nagyon kellemes szobánk van, mint mindig. Ez itt az erkélyünk. Sétálunk itt a településen, közben kinéztük az esti vacsorahelyünket, úgyhogy ide jövünk vissza majd vacsorázni. A sétánknak mindig a vége, hogy lerogyunk egy frappéra, egy kávézóban. Szóval ez a frappé egy habosított kávé, Nescafé-ból csinálják, hosszú lével és jeget adnak hozzá. Itt a melegben nagyon kellemes ital. Olyan érdekes farka van, mint a skorpiónak, meg csőre van. A frappémból szedtem ki ezt az állatkát, de úgy látszik helyre jön. Szárítjam, jaj, de jó. Olimpia települése estéki világításban. Üzletek, éttermek a főút két oldalán. És itt még azért zajlik az idegenforgalom. A görög éttermekre jellemző, hogy megrendeled a vacsorát, vagy a ebédet, és akkor előtte hoznak valamivel, kedveskednek, vagy cacikivel. Most itt például, ahol ma vacsorázunk, pirítóst kaptunk, olívaolajjal van a pirítós kicsit meglocsolva, és fűszer van. Oregano. Hát nagyon finom. 5 szeletet, már egyet éppen eszünk, kaptunk, és vacsorához rendeltünk egy salátát, még jó, hogy csak egyet, mert olyan bő adag, hogy bőven elég lesz kettőnknek. És hát egy kis vörös borocska. Hát akkor megérkezett a vacsoránk. Efaristo. Kalisa Sorexi. Ateglis. Hát nagyon jól néz ki. Mit eszünk, Erikán? Kebab. Pitával. És egy kis görög, azt hiszem, saláta. Kis szaszikit tettek hozzá. Hát nagyon jól néz ki. És akkor már megmutatom magát az éttermet is. És végre görög zene szól. Ez tényleg egy teljesen tipikus görög étterem. Megérkeztünk az Olimpia falu melletti ásatások színhelyére. Itt ezek az épületmaradványok, ezek mind időszámítás előtti időkből származnak. A valamikor itt állott épületből ezek az oszlopsorok maradtak meg. Ez például időszámítás előtt a 3. századból származik. A Zeus templom maradványainál járunk. Időszámítás előtt 470 körül építették, és időszámítás után a 6. században egy földrengés rombolta le. A Zeus templom oszlopainak a magassága több mint 20 méter volt, átmérője pedig több mint 2 méter.
ez az eredeti helyszíne az időszámítás előtti olimpiai játékoknak. Ez volt a stadion, ülőhelyek nem voltak, de körbeállva 45 ezer néző fért el. Egy ilyen beépített kőcsik elezte a rajthelyet, és ugyanilyen a célt. Ez az a hely, ahol az olimpiai lángot 4 évenként meggyújtják. A napsugarai gyűjtik össze, és azzal gyújtják meg a fáklyát. Ez Hermész temploma volt, ez a legrégebbi itt a területen. Időszámítás előtt 7. század végén építették. Most eljöttünk Olimpia Régészeti Múzeumába, és itt rögtön a bejáratnál egy maketten megmutatják nekünk, hogy hogy nézett ki az ókori olimpia. Kicsit tükröződik, de ott látszik a stadion rész. Egyszer megmutatom a központi részt az Zeus templommal. Ezek itt mind teljesen eredeti márványszobrok, amik az ásatási területről kerültek elő. Mai nap elhagytuk Olimpiát, délfele tartunk, és útközben megálltunk egy úgynevezett Apollon templomnál, ami a világörökség részét képezi. Ez a templom időszámítás előtt 400 körül épült, és 1990-ben, hogy megóvják az időjárástól, befették sátorral az egész templomot. A templomban található valamennyi dombóbb művet és szobrot 1814-ben Angliába szállították, és jelenleg is a British Museumban tekinthetők meg. Szélességben 6 oszlop, hosszúságban pedig 15 márványoszlop határolja. Ilyen hatalmas sátorral fették be a templomot, hogy megóvják az időjárás viszontagságaitól. Megérkeztünk Koroni tengerparti kis városkába. A szobánkhoz tartozó teraszrész szinte pár méterre van a tengertől, gyönyörű panorámával. Hogy hihető legyen ez az egész, most ez a szobánkból van filmezve, tehát ott a kis erkérész, és olyan, mintha a lábunknál lenne a tenger.
teraszunkról jobbra nézünk, akkor ezt a várat látjuk. A szállodán Koróniban, ebből a kis keskeny utcából nyílik, és az utca végén ott hullámzik a tenger. Ott, ahol azok a fehér összecsukott ernyők látszanak, az a mi szállásunknak a terasza. Ma kedd van, a 14. napunk, és ma az első nap, hogy reggel esőre, borulásra ébredtünk. Ez a Koróni település fölé épült várnak a főbejárata. Apácák éltek itt, még mindig van néhány, és gondolom a kiváltságosok azok ilyen panorámás kis házikóban lakhattak. Ezek voltak a szerzetesi lakok, egészen pici ajtóablak, viszont előről ránézett a tengerre. Tulajdonképpen ennyi volt egy szerzetesi cella. Egy ágy, kis imahely, picike ablak. Kolostorhoz egész állatfarm tartozik, csirkék, kacsák, bárányok. Reggelink a szobány teraszán a tenger mellett. Készülünk a következő úti célra, elolvassuk a úti könyvből, ami vonatkozik rá, hogy már tudjuk, hogy mire számíthatunk. És hát ilyen helyen egyszerűen fantasztikus, hogy itt a lábunknál hullámzik a tenger, ragyog a nap, 26 fok van, csodálatos. A szokásos délutáni frappénk és sörünk a nagy túra után itt a tengerparton.
ez Koroninak a katedrálisa. Betévedtünk itt Koroniban egy cukrászdába. Hát mit a vadás, nagyon gusztusos dolgok vannak. Koroni városkához tartozó strandrész hosszan nyúlik el. Az idő szerencsére jóra fordult a reggeli eső után, de itt a strandrészen azért már őszi hangulat van. A Metaxával búcsúzunk Koroni városától. Holnap reggel megyünk tovább Nisztrászba. Ez már tulajdonképpen visszafele út, tehát most vagyunk a legtávolabb Magyarországtól, meg Magyarország legdélebbi részén. Itt 3 egész napot töltöttünk, nagyon jól éreztük magunkat, nagyon kellemes kis hely. Holnap indulunk tovább. Egészség! Most Spárta fele tartunk, de Misztrász még Spárta előtt van. Gyönyörű hegyek között, szerpentines utakon. Továbbra is hegyi utakon, szerpentineken közelítünk Misztrász fele. Egy kis lazítás torna a sok ülés után. Megérkeztünk Misztrászba, szobánk erkélyéről gyönyörű panoráma tárul elénk, ott a dombolna tetején a vár, és innen láthatók a romok is, amiket majd holnap fog fölkeresni. A másik irányba is szép a kilátás. Misztrász nem nagy település, tulajdonképpen az előbb mutatott romoktól lett híres, amiket majd fel fogunk keresni. Háttérben a Taigetos vonulata látható. Megérkeztünk Misztrász romvárosába. Ez tulajdonképpen úgy alakult ki, hogy a 13. században egy francia báró itt a városka fölé emelkedő hegytetőn egy várat építetett. A báró később a bizánciak fogságába esett, és váltságtéként át kellett adnia a várat a görögöknek. Ezután alakult ki igazán a vár alatt
a városka? Hát sajnos itt valami történt a hangfelvétellel, így most kénytelen vagyok utólag felmondani az ismertető szöveget. Amit most látunk, ez a Mitropolis nevű püspöki templom. 1309-ben bazilikaként építették. Az épület külső részén több építészeti korszak nyoma is látható. A templom belsejében viszonylag épségben megmaradtak a berendezési tárgyak és a freskók, melyek a 14. században készültek. Most tovább sétálunk az úgynevezett alsóvárosban. A város szélén templomok és kolostorok épültek, keresve a nyugalmat a nyüzsgő város zaja elől. A lakosság száma ugyanis egyre gyarapodott, és az 1300-as évek közepére Misrász már önálló tartományi főváros lett. A kormányzók papokkal, tudósokkal és művészekkel népesítették be udvarukat, így a 15. századra a város élénk szellemi központtá vált. És megérkezünk a még mindig az alsó városhoz tartozó Perivleptosz kolostorhoz, amely romantikus látvány így a sziklák alatt. Templomában a falakat szinte összefüggően freskók díszítik. Ezek a 14. században készült festmények a késői bizánci művészet remekei. Annyira épségben megmaradtak, hogy nem győzünk gyönyörködni bennük. Aztán újabb kapaszkodás a Pantanassa zárda és kolostorhoz. Mondhatjuk, hogy Misrász egyik legszebb épülete és a város aranykorának utolsó létesítménye. Freskói a késő bizánci művészet remekei. Itt is megcsodálhatjuk, hogy évszázadokon át mennyire megőrződtek ezek az alkotások. Itt a mai napig is élnek apácák. Csodálatos kilátás nyílik a templom teraszáról.
Áthaladunk a felső városba vezető kapun, és Erika arról álmodozik, hogy milyen jó lenne, ha őt is úgy vinnék fel ide a hegyre, mint régen a kormányzókat. Ez pedig a kormányzók palotája. Hatalmas munkával és költséggel állítják helyre, hogy visszanyerje régi pompáját. A vár felé kapaszkodva újabb templom mellett haladunk el, amiben szintén freskó maradványokat fedezünk fel. Még sima úton sem lenne könnyű a kapaszkodás, hát még ezen az eredeti durva kövekből kirakott ösvényen. Elérjük a 13. századi várfalakat, majd körülnézünk itt az erőd belsejében. A kilátás fantasztikus, a távolban az a kis fehér folt, Spárta városa. Szállásunk teraszáról felpillantva a várra, szép teljesítménynek tartjuk annak megmászását. Búcsúzunk Misztrásztól, és Spárta fele indulunk. Spártán áthaladva egy pillanatra megállunk Leonidas, az ókori spártai király szobránál, akit a termopüllei csata a hellének legendás hősévé tett. És megérkezünk az Argolisi öböl partján fekvő 11 000 lakosú Nafriumba.